Hello, én Billocraft vagyok, és itt a második rész a Skype PvP-ből. Igen, na. Most van pontosan 1:30 lesz, és én vagyok egyedül fent a szervön. De tudjuk, mit jelent. Pénz és cuccgyűjtés. $360, oké. Na, akkor veszünk. Legyen 2 tiagatja. Az $50. Így spannolgatok, mert nem kell félni lelöknek, mert ilyen bazd meg, nem áll megint ő. Hányszor akar még belém kötni? A sajtkrafter egy akkora nagy budi, nem hinnétek el, hogy mire képes. Az soha. Izében nem hinnétek el. Adok neki egy láncot, azt adok neki megtartom. Na hát, akkor menjünk tovább. Hát a hangminőséggel még mindig nem tudtam semmit csinálni. Bocsi, de ez van most nekem. Igen, na, akkor leírtunk egy kezdőt, és már szülinapomra megveszem a fülhallgatót, tehát hogy tisztább legyen a hangom, megveszek B-t. Ha nem tudnád, hogy mi az a B az, hogy tudsz venni rangot. A ranggal le tudsz hívni például egy sárkányt, ahol tagdíjat van. Na, most mondok egy példát. Na, és akkor most oda felugrálunk szépen, mert csak a sajtkrafter van fent. És itt ez nagyon beugratos, ne? Innen kell oda átugrani. Na mindegy. Ne fent voltam, de leugrottam, nem baj. Akkor most visszamegyünk. Nem baj. És most veszünk egy... Ez egy gyűjtő pénz, hogy visszajöjjön azért. Valamennyi belőle. Megírom neki, hogy most már, hogy hívják. Sajtkrafter. Megjegyezni a nevét. Oké. Én úgy elértem a nevét. Nem a nevét értem, mert nálam mindig ezt csinálom. Mindig. Sajtkrafter 1v1. Hogyha nem lenne nálam semmi. De közben nálam ilyen magasugrás. Most nagy szarvédelmes. Balansz. 340. Nem, 350. Mondom. Lakolj. Hát bocsánat, hogy ennyire ragla a gépem, de nem tettek erre semmit. Érted? Róla. Na hülye vagyok bazdmeg. Na hülye vagyok, meg bocsánat, tényleg, hogy könnyen beszélek, csak néha kigyűjtszik. Hát igen. Na, itt van a diósisok. Nézzünk. Egyet. Beérjük a... Stone. Egy diósiskot felveszünk. Ja igen. Bob Marley skinem van. Szerintem rohadt jó. És csak igen. Na. Hát most nem van majd 3 diósisokon van. Nem. Kell nekünk igen ide. Hát... Neked még egy-két neked nem kellenek. Azon gondolkodok, hogy hol vannak még tudsz.
kamerabileg is ezt ki kell kapcsolnom, bocsánat, ez ma irritál engem. Hagyjuk majdnem fekete-fehér. Na. Nekem így sokkal jobban fut. Nem tudom, hogy a minimál. Most megkap... Mindegy. Hülyék ezek. 360. Megvagy te huncut, azt hitted, hogy nem kaplak el. Ha? Fogadj, hogy azt hitted, hogy nem kapom el. Mondtam, hogy most online-et. Meg kell. Na. És figyelj, a háttérbe alszik. Na, legalább most alszik a már, miközben én videózok. És hát igen. Rakjuk át ezt ide. Inkább így állok. Hát az meg. Még ugrás, ez az ugrás is. Vagy már mutatok nektek egy másik szerver. Ja, megmutatom, hogy ez melyik szerver is. Mentek a több játékos módra, lementek, de nem a Redstone Craft-hoz. Nem, ez. Iránytű, Sky PvP, csak ez a vaskard. De a 2,3. Most én egy másikra megyek fel a 6/4-en, még mindig fenn vannak. De mindig olyanokat keresek, ahol senki nincs fent. Ezek, hogy itt diások vannak fent. Faszt. Itt van Balázs, jaj de jó, jaj de jó. He! Baszki, eltűntek a tetszeim egy hónap után. Itt kezdő. Már és tegnapját leakadtam. A mindenható 90 napra vettem meg 40 000 B-et. Tehát én most megvettem 10 évre 120 000 B-et. De azzal már kicsit szerintem durva lenne, nem? Minden ható. Akkor mindenkit meg tudnék szerintem hívatni. És nem hiszem el. Na hát akkor nehogy azok a vizet, mert akkor le vagyok baszva. Hát, 2v1. Én örülök, hogy egybe győzök. 2v1-ben én nem tudnék győzni. Mindig itt vannak a diák. Nem értem. 250. 220. Ha megnézem, hány FPS-en fut a gép. Ha nem tudnátok, hogy kell megnézni az FPS-t, akkor tehát a F3-mal 14 FPS-en. Hát ez most nagyon kevés. Ahhoz képest, hogy mind szokott menni. Hát szerintem ez a skin ez rossz. Meg ez a videó után is nem tudom, hogy kell skineket csinálni. Jó, nem néztem meg hány perc megy. Még van pont egy percem. Oké, hát akkor mindjárt megy a köszönés is, már a másik rész is ilyen gyorsan eltelt. Nem tudom, majd kitalálok egy módszert, hogy több ideig fel tudjak venni egy videót, oké? Megpróbálok kitalálni valamit. Hát megvenni bent, mert most $40 azért. Nem, inkább nem. Inkább veszek ilyen 10 perces részeket. Többször. Na. Hát, igen. Hát, akkor beállok. Ide beállok a sarokba. Na, tehát remélem tetszett ez a videóm is. Lájkoljatok, iratkozzatok fel, és hát igen, császtok.